Erdős Világ az én egyik hősöm. Tehát, hogy nagyon tisztelem azért, ahogyan és amit ír. Szerintem ő az egyik, ahogyan ő tud írni azokról, akik az elesettekről, akiknek a hangja ma nem hallatszik Magyarországon, a gyerekekről, a nőkről, a szegényekről. Én minden elismerésem az övé, és ezt a versét kifejezetten imádom, és ez az év verse is lett tavaly. Erdős Virág, na most akkor. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma holnap, és ki legyen. Ki legeljen penneágyon rozmaringos melfilét, kipecázza kukából a halolajos kifliét, kinek legyen friss levegőn tartózkodni ideje, kinek teljen karcinogén cuccokkal a tüdeje, kirágja a kafépikár mascarpone és pitéjét, kimossa a szentiványi nagyságosok bidéjét, kinek kelljen éjjel-nappal folyton folyvást igyekezni, kit lehessen kapásból és szemtől szemben letegezni, ki ne jusson 5-ről 6-ra, kinek fussa futópadra, pulára meg balira, kit vegyenek palira, kinek legyen hobbija a népi magyar hagyomány, kinek jusson másfél bála angol pólya adomány, kinek bocskor, rámás csizma, ciframente kacagány, kinek jusson, miért is jutna, szar se jusson, ha cigány. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma holnap, és ki legyen. Ki rakja ki Carrarai márvánnyal a klotyóját, kinek pakoltassák ki a pénztárnál a motyóját, ki zúzzon ki Rómába, hogy láthassa a piétát, ki nyomassa 1000-rel a déli gyümölcsdiétát, ki merengjen el egy régi feudális szokáson, kitérjenek állítólag kisebbolti lopáson, kinek legyen ad abszurdum reklamálni mersze, ki merjen a jogaiért kiállni, na persze, kinek legyen dilie a kuszkusz meg a falafel, ki próbálja nem feladni, végül mégis adja fel. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma holnap, és ki legyen, ki költözzön proliszaktól fuldokolva Budára, ki költse egy komplett pesti panelálát Dunára, ki ápolja klinikán az egészséges körmét, ki válasszon rövid utat, ki pedig a görbét, ki lásson a Humvesztravel irodával világot, ki álmodjon a zöld fű közé piros-fehér virágot, ki ültessen minden kerti törpé mellé tuját is, ki adja az ártatlan, de hogyha kell a buját is. Ki rendeljen ülőbútort magának a neten, kik lakjanak egyetlen egy fél szobába heten. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma holnap, és ki legyen. Ki utazzon még a világ végére is kocsival, ki tudjon le minden bajt egy odavetett bocsival, ki vegye a nyakába egy papucséra plázát, kinek vegye el a bank a vakolatlan házát, kinek legyen párnája a húgyos-sáros aszfalt, ki foglaljon 4 személyre ablak mellé asztalt, kinek legyen jelszava a részvét és a szeretet, kinek kelljen beszerezni tüdőszűrőleletet, ki kerüljön révületbe Csaba testvér szentszavától, ki kelljen ki magából egy utastársa testszagától. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma holnap is ki legyen, ki járkáljon házastársi javarlatra, botoxra, kit vigyenek akarata ellenére detoxra, kinek kelljen másnap délig étlen szomjan kibírni, kit lenne szép most azonnal puszta kézzel kinyírni, kinek hozzon télapocska sárgarézzel teli zsákot, ki hordja ki lábon hol a tüdőgyuszit, hol a rákot, kinek legyen igénye a könyvre, meg a mozira, ki próbáljon belógni egy kulturáltabb slózira, kinek kelljen nap mint nap a vágóhidig blitzelni, kinek legyen láthatólag kedve most is viccelni. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma holnap is ki legyen, kinek legyen névre szóló szekrénye a gelásban, ki aludjon álmában egy jó kis fűtött garázsban, ki nevezze kommunista fertőnek a dagályt, kinek sértsen már a puszta létezése szabályt, ki akarja hóban-fagyban kivárni a sorát, kinek kelljen teleszájjal dicsérni a borát, ki hurcolja fel alá az interspáros batyuját, ki átkozza el a saját, sose látott anyuját, kifeküdjön hol itt, holott, mint a kilőtt állat, kirándítson halattába szemlesütve vállat. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma holnap is, ki legyen, ki csinálja új kecóját trendire és takarosra, ki próbáljon mindenáron bejutni a fapadosra, ki locsoljon François-voyé konyakot a kivire, ki gondoljon tehetetlen haraggal a gyivire, ki tegye le egyik percről a másikra a piát, ki próbálja kivenni a lelencből a fiát, kilomizzon kisbiciklit, dínókat meg törpöket, kiugassa le az undok játszótéri kölköket, kilássa a sajátját a más ölébe csicsikálni, kipróbálja magát minden karácsonykor kicsinálni. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen.
ki ne legyen mi közülünk ma, holnap is ki legyen, kinek legyen tiszta sor, hogy haladás vagy haza, kinek legyen úgy, hogy többé ne mehessen haza, kit várjon a boldogság kék tengerén egy bárka, kit viszont a Vácrátóti köztemető árka, kinek jusson éppen elég hely az Isten tenyerén, Budafokon, Budaligeten és Mátra terenyén, Békésbe és Hevesbe, s kimenjen a levesbe.